Szép jó napot! A mai nap folyamán a Szufta nevezetű könyvkiadó cégnek hoztuk el a hálózat topológiáját. Ez egy kitalált cég, és erről fogunk kicsit részletesebben beszélni. Jó napot! A cégünk 3 telephelyből épül fel. Ez a raktár, a nyomda és a főirodánk. A nyomdában nyilván főleg nyomtatások fognak zajlani, így igazából csak számítógépek és nyomtatók vannak itt, illetve kommunikál a raktárunkkal közvetlen, mivel a 2 telephely közel van egymáshoz, ezért itt statikus forgalomirányítást tudtunk alkalmazni. Itt középen látható ez a cluster, ez igazából az internet, a szolgáltató, vele van összeköttetésben minden telephelyünk, és a fő irodánk pedig VPN-en keresztül fogja elérni a nyomdát. Az irodánkban találhatunk EIGRP forgalomirányítást, 4 VLAN-t, ezek 3 kis irodából és egy szerverteremből állnak össze. A szerverteremben van a Linux és a Windows szerverünk is. Középen redundancia érdekében találtunk 6 switchet, amin igazából a VLAN-ok vannak rajta, ezen a 2-n csak trönkelünk, ezen a 4-en pedig access pontok vannak. Itt az irodában található PAT, a nyomdában pedig statikus NAT. Azért így oldottuk meg, mert ez egy nagyobb hálózat, itt nem láttuk értelmét a statikusnak, illetve túl bonyolult lett volna, és túl hosszú időbe tartott volna beállítani, nagy hálózatnál nem érdemes. Itt viszont, mivel csak egy alhálózatunk van, lényegesen könnyebb volt beállítani a statikus NAT-ot. És most arról fogok beszélni, hogy a topológiánknak melyik részét fogjuk letesztelni, és miért ezt a részét. Itt a raktár és a nyomda közötti részen található statikus forgalomirányítást fogjuk tesztelni, mivel a helyszínen ezek az eszközök adottak, ezt kézenfekvően megoldani, és szerintem egy nagyon fontos része a topológiáknak, mivel így jön létre a fő kapcsolat a 2 telephelyünk között.